A szövetség és a Hungarikum Bizottság olyan kapcsolatot alakított ki egymással, ahol kölcsönös eszmecserék is folynak, és maga, tehát a hungarikumok és a helyi értékek, nemzeti értékeknek a felkutatásában, tehát mind a két, tehát a szövetség is, és ugye maga a bizottságok is részt vesznek, és maga a hungarikumnak, vagy az értéknek a népszerűsítése, ebben ugye értéket teremtünk, munkahelyet teremtünk, Magyarország hírnevét diszponáljuk benne. Nagyon fontos az, hogy itt a köszöntőben is elhangzott, hogy most 54 hungarikum van, de törekedni kell arra, hogy azért a hungarikum piramisnak a csúcsát azt lehet ugye még egy picit tehát kiterjeszteni. Meg kell nézni azokat a helyi értékeket, vagy megyei értékeket, vagy a maga az országos értékben nemzeti értékek is, hogy mik lesznek abból hungarikumok. Ebből a hungarikumokból szívem szerint én ugye a gasztronómia területén én azt mondanám, hogy tehát a gulyás, a magyar gulyásleves, a tiszai halászlének is helye van tehát a hungarikumban. Maga a szürke marha, a makói vöröshagyma, a szegedi fűszerpaprika is tehát hungarikum. Ha ezt egy picit egy fazékba tesszük, vagy egy bográsba tesszük, akkor ebből az eredeti magyar gulyásleves lesz.